Nem tud venni. Szégyeld magad, Baláska kedves, nem kell. Én már elég öreg vagyok hozzá, hogy nem kérem magam. Legalább ezt az öreg fotót hagyjuk. Nem tudom, de szemtelen. Mert láttam, hogy nézd. Tudja, hogy... Jó van, azok jók, de én ne. Hova tedd vissza engem? Kezdette. Na. Pisti, itt van már Lehel is. Pista! Most bemegyünk, de nem a gyönyörű szemével, Ez az. a szívvel játszani, jaj nem szabad, ne fogjon úgy át a remegő kezével, a szívnek húrja van, mely elszakad. Az első csókját én el nem feledem, itt állok árván, halálos betegen, mert szeretem, ne nézzel úgy. a remegő Na! Ne nézzel úgy rám a remegő kezét. Nem rossz. Na, ez volt Keresztúron a Bátor utcában, akkor az egész utca regélt róla 2 napig. Hát akkor segíts te! Ezt a halálos betegséget, mert olyan jó. rák.